munkabaleset az akkor, hogyha a munkahelyen történik. Ha útközben, akkor úti baleset, és akkor csak 90. Nem, az 90. Majdnem 100 javra. Mi van veletek? Minden rendben. De mi volt már ezért? Jaj, Szent Isten, már kigyőzi el, Szent Isten életese sokáig. Na gyorsan abban a tortával feljönni. Mert gondolom marad. Na hát aztán abban sokat nem ért. Milyen ízű volt? Na, abból fagyasszál le, mert megyünk izékor. Minek a nevére? Nem baj, jó a baúti is nekünk, tegyél belőle egy szeletet, lefagyasszál le nekem. Megyek izé. Hát Zoltánokra mindenféleképpen lemegyek, akár jönnek a Csabáik, akár nem. Biztos, hogy ők is tehát, vagy csináljuk, ha már beszélhetünk róla. Előbb biztos, hogy nem, de akkor igen. Lesz számít, hogy Gyöngyikém a kisebb-nagyobb nehézségeket, gondoltam rátok itt a visszaöléskor, mondom, jó kis kusileves tőztem volna nektek, jaj. Hát, mikor még vágtok még én? Na akkor... Ti meg vagytok hívva? Aha, jaj. Hát nem tudom, hogy engem meghívnak-e, de nem sértegetek, hanem. És az enyémet is kérték? Na látod, ne is mondd, ne hozz szóba. Hogyha úgy van, akkor... Tudom. Hát ha meghívnak, elmennék, de én nem megmondhatom, hogy engem is hívenek, érted, mire gondolok? Akkor valahogy össze. Hát főleg, hogy nem is a izében lesz. Addig nem tudom, hogy hol lesz, na mindegy. Bakari videózik itt engem. Akkor főzöm a rizsáját. Jó van, édesem. Semmi. Most a tavasz adják nekünk, ha már jó idő van, ki lehet menni, el lehet menni. Micsodát? Azoknak minek úgyse főznek, baszki, vagy csak a tűnik. Azoknak minek úgyse főznek, csak a tűnik. Én még ilyen azt, hogy nem láttam, de nem kell visszamondani. Azt meg ez nem főz. Engem különösebben nem érdekel, nekem van kajám, értem. A gyerekek ide jönnek, adok nekik. Csomagolok nekik. A Csabának jó ez, akkor nekem is. Nagyon jó. Jó vagy. Én örülök nekik. Semmi baj nincsen. Nagyon félreértsen. Semmi baj nincsen. Azért, na mindegy. Azért nem azt kell várni, hogy mindig a lányom főzni, érted? Azért is a Csabához hozom, nem tudom. És együtt vannak, akkor már milyen jó az, hogy egész éjjel dolgozik az emberek. Aztán még kajával se várja. Most szerintem a, nem? De a másik dolgozik, ki van tikkadva, 24 órát, 18 órát dolgozik, jól is nem egy kis kevesebb valamikor. Hát ez az önkorban végül fogom neki mondani, de jó, ez biztos. Nagyon félre, csak azt nekem mondom, hogy hát ezért oké, hogy ők hétfőn lesznek már előtte, de hétfőn otthon vannak, mindig is dolgozik.
mindegy, semmi köze nincs hozzá. Örülök, hogy jó megvannak, meg van neki valaki, én most nem félreértsen. Szóval nem téves internet. Tündi egy ilyen helpdesk cégnél dolgozik. Egy ilyen internetes helpdesk cégnél dolgozik.